May 14th at 6 o'clock here in the church, the Kul Alapítvány will be having 3 different plays performed by the youth from the orphanages that they minister at. Május 14-én szombaton este 6 órakor itt a gyülekezetben a Kul Alapítványnak lesz egy alkalma, amin 3 különböző gyermekotthonban nevelkedő csoport fogja bemutatni a saját maga által írt színdarabot. It will be very good. Nagyon jók, amiket And készültek. it's a great opportunity to support that ministry and those kids. You can pick up tickets at the information table. Hogyha szeretnél eljönni az alkalomra, akkor jegyet az információs asztalnál tudsz venni, és ezzel a gyerekeket is egyben támogatod. Okay, and then also May 26th through the 28th, that's Thursday, Friday, and Saturday, we will be having a seminar here in the church on Eastern religions. Május 26-tól 28-ig itt a gyülekezetben, ez hétközben van, lesz egy sorozat, ami egy ilyen szemináriumi sorozat a keleti vallások témájában. Our speaker, his name is Ellis Potter, he's from the UK. Ellis Potter lesz az előadó, aki Nagy-Britanniából érkezik. Again, he is a former Buddhist turned Christian who now teaches all over the world on Buddhism and Eastern religions, Eastern philosophies. Should be really great. Tehát egy nagyon jó előadóról van szó, aki nagyon sokáig buddhista vallást hirdette, aztán megtért, és most pedig a keleti vallásokról tart mindenféle előadássorozatot, és szertejárva a világban. And we have as well a flyer on the event. You can pick one up out in the foyer. Erről is készült egy szórólap, és ezt is kint az előtérben magatokhoz tudjátok venni. This is a great opportunity for us, so take it. Ez megint egy nagyon jó lehetőség, amit érdemes kihasználni. Our information table is still looking for people to join the team. If you're interested, just go to the information table, I guess. Az információs asztal szolgálata keres változatlanul jelentkezőket, akik csatlakoznának. Ha szeretnél csatlakozni a szolgálathoz, akkor az információs asztalhoz megy oda. And our media ministry is looking for an engineer. That's very specific. If you're good at fixing things, go to the information table. We have broken things for you. A média misszió keres nagyon specifikus tudással rendelkező embert, mérnökembert, aki tudna segíteni a szolgálatban a különböző lerobbant, elromlott dolgok megjavításában. Tehát elég sok mindent tudnánk adni annak, aki csatlakozna ezzel a területen. Na, igen. Would you turn in your Bibles, please, to 1 Corinthians chapter 9. A Korintusi első levél 9. részén nyissátok ki a Bibliátokat. 1 Corinthians chapter 9. Tehát 1 Korintus 9-ben vagyunk. We are studying through the book of 1 Corinthians, and this is where we are. 1 Korintusi levelet tanulmányozunk most, és ehhez a részhez értünk a mai napon. Now, as you're turning there, let me remind you, since chapter 7, Paul has been answering questions that the Corinthian Christians had asked him. Ugye hadd emlékeztesselek titeket, hogy a 7. résztől kezdve azokat a dolgokat vesszük át, amit Pál leírt a korintusiak kérdéseire válaszolva. Questions of marriage and divorce. Ugye a házasságról tettek föl neki kérdést, meg a vállással kapcsolatban. Relationships. A különböző emberi kapcsolatokkal kapcsolatban. Last week we looked at chapter 8 where he dealt with the question of meat offered to idols. A múlt héten megnéztük a bálványáldozati hús kérdését. And again, of course, we're not so concerned about meat offered to idols today directly. Hát ma közvetlenül minket nem a bálványáldozati hús kérdése érdekel így magában. But Christian liberty, what can I and what can't I do as a Christian? That is the context. De ugye az, hogy mi a keresztény szabadság, mi az, amit megengedhetek magamnak keresztényként, és mi az, amit nem, ez igenis nagyon releváns számunkra. If you weren't here, I'd highly recommend you listen to that study from last week. Ha nem voltál itt a múlt héten, akkor tényleg bátorítanálak arra, hogy hallgass meg azt a tanítást. And I think that there's a lot more freedom that God has for us that we tend to put ourselves in Christian bondage. Sokkal nagyobb szabadságunk van szerintem Istenben, és ez az ő által adott szabadság, mint amit mi a keresztény kötelékekben úgy megengedünk magunknak. Paul talks about our freedoms. Pál beszél, hogy milyen fajta szabadságunk van. It's not freedom to go out and do whatever I want, though. Az nem szabadság, hogy megyek és azt teszem, amit akarok. It's freedom, freedom is to be exercised in such a way that I don't hurt someone else. A szabadság azt jelenti, hogy azt úgy gyakorlom, hogy közben másokat nem bántok meg vele. And Paul ended chapter 8 by saying, if my freedom would hurt someone, then I shouldn't exercise my freedom. És Pál úgy fejezi be ezt a részt, a 8. részt, hogy ha az én szabadságom valakinek a kárára van, akkor ezt a szabadságot nem szabad gyakorolnom. So just because you have
a right doesn't mean you have to exercise that right. Csak azért, mert megvan a jogod valamire, hogy megted, nem kötelező azt a jogot kihasználnod és felhasználnod. Now, I'm pointing this out because now Paul in chapter 9 is going to give us an example of that. And it's a very unlikely example. Tehát azért mondom mindezt, mert Pál itt a 9. részben egy példát fog erre bemutatni, és ez egy elég valószínűtlen példa. Paul is going to talk about money and ministry. Pál ebben a részben a pénzről és a szolgálatról fog beszélni. Money, and I know you've been excited about this one, more than meat offered to idols. Azt tudom, hogy Let's ez a talk téma, about money. a pénz témája, amiről most beszélünk, sokkal érdekesebb számotokra, mint mondjuk a bálványáldozati hús kérdése. So we already locked the doors, you can't get out. Az ajtók már bezárultak, nem lehet most már lelépni, ez a téma ma. No. Listen, if you've been here for a while, Hogyha már egy ideje ebbe a gyülekezetbe jársz, you already know this, but let me say this for our guests. akkor már biztos tudod azt, amit most el fogok mondani, de hadd mondjam el ezt a vendégek kedvéért. We don't talk about money very much. Mi nem sokat beszélünk a pénzről magáról. Why? Miért? It's not because we don't like money. Nem Everybody likes azért, money. mert nem szeretjük a pénzt, It's mert a pénzt mindenki because szereti, the Bible doesn't talk about it that much. hanem pontosan azért, mert a Biblia maga sem beszél olyan sokat erről a témáról. We teach what comes up when it comes up. Ugye mi azt tanítjuk a Bibliában, ahogy sorba megyünk, ami éppen az adott téma, az I have adott no versnél. interest in reminding you every month about money. Nem áll szándékomban, hogy minden egyes alkalommal emlékeztessek titeket a pénzzel kapcsolatban We'll valamire. talk about that. We'll talk about our philosophy a little bit later on. Egy kicsit később majd az ezzel kapcsolatos filozófiánkról is fogunk beszélni. But inevitably, you are from this church, and this is the week you brought, and finally your guest was willing to come. Finally, they were willing to come, and then you hear my theme is money, and you're like, I hate that preacher, I want to kill him. Lehet, hogy már régóta szerettél volna valakit elhozni a gyülekezetbe, végre ma az a vendég megérkezett és eljött, és erre mi a téma? A pénz. Úgyhogy leszerepeltem előtted. Why couldn't he talk about Jesus? Miért nem lehet Jézusról beszélni? Mi a pénzről? I'll talk about Jesus too, I promise. Megígérem, hogy Jézus is szóba fog kerülni. But I just want to these can quite often in many Christian circles, money is a very controversial or frustrating subject. I hope to remove that today. Hát a keresztény körökben a pénz kérdése maga az elég frusztráló dolog tud lenni, meg ellenmondásos is, és remélhetőleg ezt a felhőt, ami így körbeveszi, ezt ma el tudom tüntetni. Money should not play that huge of a role in church in teaching, in going through the word. Tehát a gyülekezeti tanításban a pénznek nem kell, hogy olyan nagy szerepe legyen, mint témaként nem kell annyira előtérbe kerülnie. But when it does come up, I'm not afraid to talk about it. I'm not concerned. I'm not afraid to offend you. Certainly not afraid of that. De amikor előkerül maga a téma, ugye a Bibliában, ahogy beszélünk versről versre az igéről, akkor nem félek attól, hogy ezt a kérdést elővegyük, és tényleg megnézzük, mit mond a Biblia a pénzről. So I have no concerns about teaching on this. I'm actually rather excited. Tehát igazából nem zavar engem, hogy erről a témáról beszélünk, sőt, igazából izgatott vagyok. And hopefully it'll be something that is more freeing than bondage. Remélhetőleg, amit elmondok, az nem kötelékként fog hangzani, hanem szabadságot fog nektek adni. Now, for Paul to talk about money and his rights and liberties, he's first going to talk about ministry. Ugye Pál a pénzzel kapcsolatban először a szolgálat kérdését veszi elő. And he's going to kind of paint a picture of ministry that maybe isn't one that we often think of. És valószínűleg egy olyan képet fog nekünk bemutatni, ami nem az első, ami eszünkbe jut ezzel a kérdéssel kapcsolatban. You know, what is the ministry really? What does it mean to serve the Lord? Mit jelent a szolgálat? Mit jelent szolgálni az Úrnak? You know, some people assume that a minister, just gets to read and study and pray all day long. That's all he ever gets to do. Van, aki azt gondolja, hogy aki szolgáló, az egész nap imádkozik, meg Bibliát olvas. That sounds és ez elég unalmasnak hangzik. Nem, it sounds jó. Nekem az jó. Ja, nem, jónak hangzik. Nem. Nekem nem unalmas. Nem. Ja? Azt csak én gondoltam. No, it sounds great. Neki igen, nekem nem. Tényleg úgy hallottam. Nekem jó hangzik. Oh, I'm just gonna study my Bible and pray. Wow, az nagyon jó. Tehát ez nagyon jó. Egész nap olvassuk a Bibliát és imádkozunk. But there's a lot more involved. De ennél sokkal több van ebben a kosárban. 2 years ago, they did a survey among people serving in a church full time, and this is what the survey revealed. 2 évvel ezelőtt készítettek egy felmérést azok között, akik a gyülekezetben szolgálnak, és a következő kimutatás született.
It wasn't boring either. És nem volt unalmas a Okay, kimutatás. but 80% of those in pastoral ministry believe it has negatively affected their families. A pásztori szolgálatban résztvevők 80%-a azt mondta, hogy a szolgálatuk negatív hatással volt a családjukra. 75% report significant stress-related crisis at least once in their ministry. 75% azt mondta, hogy a szolgálatban legalább egyszer volt egy nagy krízis, egy nagy időszak, amikor nagyon stresszesek voltak. I'm just concerned about the other 25%. What are they doing wrong, you know? Only 75%. Ez furcsa, hogy csak 75%-ért meg ilyen krízist van, a másik 25 az mit csinál rosszul, hogy nem ment ilyenen keresztül. 90% feel they are inadequately trained to cope with ministry. 90%-uk azt mondja, hogy nincs meg az a képességük, amivel megfelelően el tudnák látni az ő feladataikat. That means 10% are lying. Ami azt jelenti, hogy 10% meg hazudott ezzel kapcsolatban. 70% of pastors constantly fight depression. A pásztorok 70%-a folyamatosan depresszióval küzd. 50% of ministers starting out will not last more than 5 years. 50%-uk, akik elindul a szolgálatban, az 5 évnél tovább nem bírja a szolgálatot csinálni. Last month, 1,700 pastors left the ministry. Csak az elmúlt hónapban 1700 pásztor hagyta ott a szolgálatát. And 3,500 people left the church. És 3500 ember pedig a gyülekezetét hagyta ott. Okay, when people list what job they would like most, pastor is just above car salesman at the bottom of a az survey. emberek priorizálják, hogy melyik állás az, amit legkevésbé vagy leginkább szeretnének, akkor alulról a második helyezést éri el a pásztori szolgálat, ennél rosszabb már csak az autóügynök állás. Which is not fair to car salesmen, actually. Ami ugye nem fair azokkal, akik autót árulnak. Pastor should be the bottom. Listen, I had a pastor who told me something about the ministry when I first started. Amikor elkezdtem a szolgálatot, egy nagyon jó tanácsot kaptam az egyik pásztortól. If you can see yourself doing anything else, then do it. Ha el tudod képzelni magad bármilyen másfajta állásban vagy foglalkozásban, akkor inkább azt tedd, mint ezt. Good advice. Ez egy nagyon jó tanács. You don't go into ministry because it's a nice, respectable position. Nem azért állsz bele a szolgálatba, mert ez egy tiszteletre méltó, nagyon is jó foglalkozás. At least not in Calvary Chapel. Legalábbis nem a Golgota gyülekezetben. If you're looking to make money and be respected, ha olyan állást keresel, ahol tisztelnek téged, és ahol sok pénzt tudsz keresni, get a different job. Akkor máshol keres állást. And that's kind of what Paul's going to talk about here. És Pál pontosan erről fog itt most beszélni. Paul was being disrespected by the church. Ugye Pált úgymond tiszteletlenül kezelte a gyülekezetet, nem tisztelték őt. Verses 1 and 2, he says, Am I not an apostle? Am I not free? Have I not seen Jesus Christ our Lord? Are you not my work in the Lord? If I am not an apostle to others, doubtless I am to you, for you are the seal of my apostleship in the Lord. Az első 2 versben ezt mondja, nem vagyok szabad, nem vagyok apostol, nem láttam Jézust, ami Urunkat, nem az én munkám eredménye vagytok-e ti az Úrban. Ha másoknak nem volnék is apostola, nektek bizony az vagyok, mert apostolságon pecsétje, ti vagytok az Úrban. The question was one of how they were disrespecting Paul. Ugye a kérdés az, hogy milyen módon bántak vele tiszteletlenül. Now, Paul's going to talk about money, but before he gets there, he talks about his ministry. Ugye Pál elő fogja venni a pénzkérdését is, de mielőtt ezt teszi, beszél a saját szolgálatáról. He says, Aren't I an apostle? Azt mondja, hogy nem vagyok én apostol. Aren't I free? Now, when he says that, he's saying, Aren't I free to receive money from you, the church? That's the context. Nem vagyok én szabad, és ezzel a mondattal, ezzel a kérdéssel azt mondja, hogy nem vagyok én szabad arra, hogy tőletek támogatást kapjak a köztetek végzett szolgálatra. Now, the answer to both questions are yes, he is an apostle, and yes, he had a right to be supported. Mind a kettőre a válasz igen, mert ő igenis apostol volt, és igenis megvolt a joga arra, hogy őt támogassa a gyülekezet. In the book of Acts, Peter tells us that to be an apostle was to be somebody who saw the resurrected Jesus and who had been called by the Lord to be an apostle. Ugye az apostolságnak a definícióját Péter mondja az abcsában, amikor azt mondja, hogy az lett apostol, aki látta, személy szerint látta Jézust, és Jézus maga hívta el őt a szolgálatra. And in Acts chapter 9, both were fulfilled.
in Paul's life. He met the resurrected Jesus, and Jesus called him to be an apostle. Ugye az Apostolok 9-ben látjuk ezt megvalósulni Pál életében, amikor ő a feltámadott Krisztussal találkozott, és ekkor volt az, amikor Krisztus maga elhívta őt a szolgálatra. Paul was a leader in the church. Pál egy vezető volt az egyházban. But Paul, he didn't just say, well, I'm an apostle, so take care of me. De ő nem egyszerűen csak azt mondta, hogy apostol vagyok, úgyhogy most már gondoskodjatok rólam. He said, listen, aren't you the seal of my apostleship? Aren't you the proof of my ministry? Pál azt mondja a gyülekezetnek, hogy figyeljetek, ti vagytok a pecsétje a szolgálatomnak, ti vagytok a bizonyítéka annak, amit csinálok. And the answer to that question is, yeah, they were the seal of his ministry. És ugye ezt kérdésként teszi föl, és erre megint csak igen a válasz, hogy igen, ők voltak a pecsétje a szolgálatának. Let me say something up front on ministry. A szolgálatról hadd mondjak így rögtön az elején egy egyértelmű dolgot. I don't believe that just because somebody has a title, pastor, that he deserves any respect. Csak azért, mert valakinek van egy titulusa, hogy őt pásztornak hívják, ezért nem jár automatikusan tisztelet neki. Now, I don't think we, throw tomatoes and boo either. Hát azért a másik végletre sem gondolok, hogy akkor folyamatosan paradicsommal lehet dobálni a pásztort. Who are you Hogy bum? te ki vagy, mit keresel ott fönt, csak... But what I mean is this, just because somebody has some title doesn't mean anything. Csak azért, mert valakinek van egy bizonyos pozíció megnevezése, az még magában nem jelent semmit. Paul isn't trying to say, respect me because I have a title. He says, listen, I've been faithful and fruitful in your lives. Pál azt mondja, hogy nem azért akarom a tiszteletet, mert hogy engem apostolnak hívnak, és erre megvan a jogom erre a titulusra, hanem azért, mert én hűségesen szolgáltam közöttetek, és ennek megvan a gyümölcse. If you're looking for, if you say, I want to serve God full time, and you need a title, then let me give you one, servant. Ha te szeretnéd teljes időben szolgálni az Urat, és azt mondod, hogy ennek kell egy megnevezése az életedben, hogy ez micsoda, akkor azt mondom, hogy a te titulusod az, hogy szolga. Oh no, I want to be called pastor. No, de én azt akarom, hogy pásztornak hívjanak. Just be a servant. De legyél csak szolga. If you need a title to make yourself feel better about yourself, something's not right. Valami nem stimmel, hogyha neked egy titulusra van, egy pozícióra van szükséged ahhoz, hogy te jól érezd magad a bőrödben. We're servants of God. Mi Isten szolgái vagyunk. You are his child and his servant. Te az ő gyermeke vagy, és az ő szolgája. And so, whenever, I've had guys call me before saying, hey, could you ordain me? I'm pastoring a church, could you ordain me? Volt olyan, hogy kaptam felkérést arra, hogy valakit felkenjek, kinevezzek pásztornak, hogy ő már ott egy gyülekezetet vezet, és megkérdezték, hogy akkor felszentelni lay hands on me, tehát, hogy proclaim I'm a kézrátétellel kinyilvánítanád-e azt, hogy akkor én pásztor vagyok. And I thought, I don't think I can do that, És akkor arra gondoltam ilyenkor, Somebody hogy else does those things. hát nem hiszem, hogy erre én vagyok a megfelelő But then I asked, személy. well, how long have you been pastoring? És akkor ilyenkor felteszem a kérdést, hogy mióta vagy pásztora ennek a gyülekezetnek? 3 weeks. 3 hete. How many people are in the church? És hányan vannak a gyülekezetedben? It's me and my wife and one other dude. Én, a feleségem, meg még egy valaki. I don't think you need a title right now, brother. Szerintem, testvérem, neked még nem ilyen titulusra van szükséged ennél a helynél. Love God and love people, and that's good enough. Szeresd Istent, és szeresd az embereket, és ez így elég is. Ministry doesn't have this built-in thing where we should automatically respect anybody with a title. A szolgálat nem arról szól, szolgálatban levés, hogy ott van egy titulus, és akkor akinek van titulusa, szolgálathoz kapcsolódó titulusa, az mind automatikusan tiszteljük és felnézzük In Golgota and Calvary Chapel, we're not quick to give titles. A Golgotában nem osztjuk ki nagyon könnyen és hamar az ilyen titulusokat. We believe that the Lord can do that. Mert mi abban hiszünk, hogy az Úr erről tud gondoskodni. And then we will then acknowledge what God has done. We don't need to, give these titles. Nincs szükségünk ez ilyen pozícióknak a kitalálására, mert Isten az, aki a munkára elhívja az embereket, és aztán mi meglátjuk az Isten munkáját az ember életében, és utána azt mondjuk, na, ő akkor ezt és ezt csinálja. And Paul says, listen, I'm an apostle. I'm free, and you're the proof of my ministry. You're here because I came and preached Christ, and you got saved. Pál azt mondja, hogy én apostol vagyok, és szabad vagyok, és az, hogy én mit végeztem, az itt látható közöttetek. Ti vagytok a munkám gyümölcse. Én eljöttem közétek, és a feltámadott Krisztust hirdettem nektek. And again, the context is I have a right to receive support from you, but because I'm an apostle, that's his first reason.
Ugye, és megvan az ő, ebben a kontextusban látjuk, hogy azt mondja, hogy megvan az én okom arra, hogy ti támogassatok engem, és az egyik oka, az első ok, amit elmond, az maga az, hogy ő apostol. Look at what he says in verses 3 and 4. My defense to those who examine me is this: don't we have a right to eat and drink? 3.-4. versben így folytatja. Ez az én védekezésem azokkal szemben, akik engem bírálgatnak. Vajon nincs a szabadságunk arra, hogy együnk és ígyunk? You know, I know it's somewhat difficult to understand, but because today we have such a great respect for the Apostle Paul, but in his day, many of the churches disrespected him as an apostle. Ugye ezt nehéz ma nekünk megérteni, hogy Pál apostollal szemben hogy lehetett tiszteletlenül bánni, vagy hogy lehetett őt bírálgatni, mert ugye mi milyen tisztelettel övezzük őt, de abban az időben igenis voltak gyülekezetek, akik megkérdőjelezték őt. And Paul says, aren't I worth, food and drink? Pál meg azt mondja, hogy nincs annyi értékem, hogy kapjak egy ennivalót, meg innivalót, tehát hogy ennyi betevő falatom legyen. I think we could probably agree that Paul was worth 1 or 2 meals. Azért egyetérthetünk, nem, hogy Certainly. azért egy-két jó vasárnapi ebédet megért ez a Pál apostol. I mean, what a ministry this man had. Hogy micsoda egy szolgálata volt ennek az embernek. And yet the church was like, well, I don't know if we really need to help him out at all. És akkor a gyülekezet meg mindeközben azon gondolkozott, hogy hát nem is tudjuk, hogy tényleg kéne őt támogatni, kéne őt segíteni, vagy Now, nem. let me be clear. Paul is not asking for support. Azért hadd szögezzem le, hogy Pál itt nem a támogatásért lobbizik, hogy ezt mindenképpen He's megkapja. only using this as an example to say, I have a right to something, but I'm not taking it. Pál itt csak elmondja azt, hogy neki megvan a joga valamire, de ő nem használja ki ezt a jogot. Paul worked a year and a half in Corinth supporting himself and ministering to people. Pál 1,5 évet töltött ott Korintusban, hogy saját magát tartotta el, és eközben szolgálta a gyülekezetet. And here he is down to the very issue of, can I get a meal from you? És egészen odáig eljut, hogy ezt a kérdést teszi föl, hogy nem érek annyit, hogy legalább egy ételt adjatok nekem. I heard about a pastor Hallottam And his egyszer wife. pásztorról és a feleségéről, who were shopping at a grocery store. akik együtt elmentek vásárolni a And they ran bevásárlóközpontba. into somebody from the church. És Small church. összeakadtak valakivel, egy kis gyülekezetbe jártak, és a gyülekezetből valaki éppen ott vásárolt And they're, velük. talking, everybody's happy. És beszélgettek, minden szép és jó. And then the lady, kind of looks in the grocery cart. És a hölgy, akivel összefutottak, így belenézett a bevásárló kocsiukba, hogy mi van benne. And she says to the wife, do you really need to buy those? És megkérdezi a feleségtől, biztos, hogy szükségetek van erre, hogy ezt megvegyétek? And the implication there is, hey, that's my tithe money to buy that. I don't know about És ezzel that. csak azt akarta sugallni, hogy halló, az én tizedemből veszed ezt, nem biztos, hogy neked erre kellene költened. That's insane. Na ez az őrültség. Something's wrong, Tehát when itt valami ilyenkor nem when the stimmel. wife is worried about, should I buy this or not? Amikor a feleség azon izgul, hogy Groceries vajon for- megveheti ezt a ennivalót, vagy nem a családjának. But there is that tendency in many places. De sajnos sok helyen van ilyenfajta hajlandóság a gyülekezetben, vagy egy ilyen hozzáállás. And that was the case for Paul in Corinth. És Pál is ilyen körülménybe került Korintusban. Paul's not interested in great wealth. Pált nem az izgatja, hogy nagyon gazdag I legyen. mean, here he is just saying, can I get some food? Mert itt csak éppen arról beszél, hogy hát egy ennivalót azért megengedhetek magamnak. And then verses 5 and 6, don't we have a right to take along a believing wife as do the other apostles, the brothers of the Lord, and save us? Or is it only Barnabas and I who have no right to refrain from working? Az 5.-6. versben így folytatja. Nincs-e szabadságunk arra, hogy keresztény feleségünket magunkkal vigyük, mint a többi apostol, meg az Úr testvérei és Kéfás? Vagy csak nekem is Barnabásnak nincs szabadságunk arra, hogy ne dolgozzunk? So here's what's happening. The church is saying, well, Paul, you're not married, so you've got more free time. You can work and we don't need to really help you out. Tehát gyakorlatilag itt arra válaszol, amit a gyülekezet feltételezett róla, hogy figyelj, neked nincs feleséged, tehát nincs családod, csomó szabadidőd van, ami azt jelenti, hogy eltarthatod magadat, tehát nincs szükséged a mi támogatásunkra. You and Barnabas, you can go work. Te meg Barnabás, mehettek, aztán lehet állásotok, dolgozhattok. Of course, you started the church and you started, dozens of churches and you're traveling all over the Roman Empire, but you can, find a way. Az igaz, hogy egy csomó gyülekezetet plántáltál, meg egy csomó helyre eljutottál a római birodalomban, na de meg lehet találni a módját annak, hogy legyen állásotok és bevételetek. Now, but Peter, Cephas, he was clearly being supported. Probably the Jerusalem church, or one of the churches, or several of the churches.
he and his wife to travel. Ugye Péterről tudjuk, hogy a nagy valószínűséggel a jeruzsálemi gyülekezet támogatta őt és a feleségét, amikor ők utaztak, meg valószínűleg volt több más gyülekezet is, aki folyamatosan támogatta őket. Now, listen, this is an interesting thing. Peter was taking support from, I don't know who, some churches. Tehát itt van Péter, ugye, aki különböző gyülekezetektől, nem tudjuk pontosan melyiktől, de kapott támogatást. And that was fine. És ezzel semmi gond nincs. Paul was not. De Pál mindemellett nem kapott támogatást. And that was fine. És ez is rendben van. But something interesting happened. De valami érdekes közben történt. Because he wasn't taking that support, he was disrespected. Mivel neki nem volt ilyen támogatása, ezért ő volt az, hogy nem adtak neki kellő tiszteletet As a if he gyülekezetek. were like a second-class apostle. Mert hogy ez alapján Okay. úgy viszonyultak hozzá, mintha egy ilyen másodosztályú apostol lenne, Well, hiszen nem támogatást, nem kap támogatást. Jerusalem doesn't support you. So Hát ha Jeruzsálemből nem kapsz támogatást, akkor most why would we? akkor mi miért támogassunk? Paul's answer is because I'm not from Jerusalem. That's why. Pál válasz erre az volt, azért, mert én nem Jeruzsálemből való vagyok, I'm from you, he would say. hanem én innen származom tőletek. And so these other, now, by the way, just on behalf of, if you or you were Roman Catholic or you know someone Roman Catholic, just a little reminder, Peter had a wife. Azért annak mondom, aki The first recognized pope ex-római by that church katolikus, had a wife. ex-római katolikus, vagy esetleg római katolikus, hogy Péternek volt felesége. Tehát, hogy úgymond az első pápának volt felesége. Peter traveled with his wife. És Péter együtt utazott szerte a feleségével. We are certain that he had a wife because Jesus healed Peter's mother-in-law. Ugye azért tudjuk, hogy van felesége, mert tudjuk, hogy Jézus az agyósát meggyógyította. It's impossible to have a mother-in-law. Gyakorlatilag agyósát az úgy lehetetlen, hogy csak úgy van. It's mathematics, you know. Tehát így nem tudod összeadni matematikailag, hogy lehet anyós feleség nélkül. This is my mother-in-law. Where's your wife? No wife. Ez az agyósom. És hol a felesége? Feleség az nincs. So Peter had a wife, Tehát okay? Péternek volt felesége, házas volt. And he traveled with his wife. És a feleségét magával vitte az útjaira. What a wonderful thing. What a great example they were to the churches. És micsoda nagyszerű példaként szolgáltak ők itt az egyháznak. And what a blessing it was that the church saw that as important enough to make sure that he could travel with his wife. És mennyire jó is látni azt, hogy a gyülekezeteknek fontos volt az, hogy Péter utazzon, és tudjon menni a feleségével, és ezért támogatták őt. Oftentimes places, I get invited to go to somewhere, and quite often they will invite Joy to come with me. We're not in a season where we could easily do that, but it's nice that they ask. Sokszor van az, hogy meghívást kapok, hogy menjek valahova tanítani, vagy beszélni, és ilyenkor van, amikor meghívják a feleségemet is. Vagyok most mi éppen egy olyan időszakban vagyunk, amikor nem olyan egyszerű megszervezni, hogy ő is velem jöjjön, de mindig örülünk neki, ha őt is meghívják. Because I don't like to go somewhere to minister, and I feel like half of me went. Nem szeretek úgy menni szolgálatba, hogy úgy érzem, hogy csak egyik felem van ott helyileg. And I don't like, I used to love, traveling. I get to go here. Oh my goodness, wonderful. Régen nagyon szerettem utazni, hogy ide is eljutok meg, oda is, meg amoda is. And then it's like, you're like, oh no, I have to go. Aztán most már ott tartok, hogyha jön a meghívás, hogy jaj, megint menni kell. I love to go there, but I don't like to be away from my home. Tehát szeretek elmenni arra a helyre, csak nem szeretek távol lenni az otthonomtól. And but if you travel a lot, do you have a travel mode? I have a travel mode. Hogy nem tudom, hogy te utazol-e sokat, hogy van-e neked is egy olyan, amit én utazási üzemmódnak hívok. My travel mode is give me a book. Az én utazási üzemmódom így néz ki, hogy adj nekem egy könyvet. Or depending on how long the trip is, 2, maybe 3. Ha nagyon hosszú az út, 2-3 könyv is jöhet. And just I get on. I'm not one of those like airplane evangelists. Én nem a repülő evangélista vagyok. Hát, I always hear about repülőgép evangélista. Repülő evangélista. Flying evangelist. Superman. Usher. Ja, repülőgép evangélista. No, like for me, when I get on the plane, I'm not like, how can, I just get on, I want to read my book. Tehát nem úgy megyek föl, hogy nézzük, itt lehet megevangelizálni, hanem csak a könyvemet akarom, hogy azt olvassam. But because I don't like to be away if I don't have to be. Mert csak azért, mert nem szeretek otthonról távol lenni. And inevitably within a row there's a crying baby. És nyilvánvaló, hogy minden alkalommal utazok, van valahol egy síró kisbaba. And that never bothers me. És engem ez soha nem szokott zavarni. Been there, done that. Mert hát nekem is van gyerekem, meg sírtak like, is. I'm happy I'm near them because
you know, I could study right through that. I can read and it doesn't even bother me Engem anymore. soha nem zavart, hogyha sírtak, tehát tudtam olvasni is, meg tanításra készülni is, meg mindent. Tehát But teljesen usually oké. there's that person in the row right behind me just coughing. It's like the Ebola virus, just De non-stop. mindig van egy köhögő, aki a tüdejét kiköpi, úgy köhög, és biztos ebola vírussal fertőzött. Az mindig mögöttem And ül. I'm just feeling it on the back És of így my egyszer head. Like, érzem a nyakamon, meg a hátamon, hogy jön rám a baci. I'm gonna die, you know. És They're gonna érzem, hogy- quarantine this plane before we land, hogy you know. mielőtt leszállunk, már karanténra nyilvánítják a repülőgépet, és én itt fogok And in that meghalni. moment, and I'm thinking, oh, I could be at home right now. És akkor, ahogy így rám köpi a következő adagot, akkor mindig arra gondolok, most, ha otthon lehetnék. It's always better. I'm just kidding. Az ebola felütötte a fejét. Perfect. Tökéletes időzítés. But you know, it's always like I love like traveling somewhere when my wife is with me. Boy, now that's a vacation. Na, de az mindjárt más, mikor a feleségem is ott van az úton, mert az olyan, mint egy vakáció. Peter did that. Péternek erre meg volt a And lehetőség, ő ezt tette. the church recognized that as important. Now, with Paul, because he didn't have a wife, they disrespected him. És a gyülekezetek felismerték ennek a jelentőségét, hogy fontos, hogy a pásztorral együtt legyen a felesége. Na, de Pálnak ugye nem volt felesége, és éppen ezért rá nem szántak annyi It figyelmet. amazes me. Paul doesn't take a liberty that he had, and people disrespected him. Hogy Pál nem használta ki azt a szabadságot, ami neki adatott, és ennek az lett az eredménye, hogy az emberek bírálgatták, és nem tisztelték eléggé. If you want to take a humbler approach in ministry, people will disrespect you. Hogyha te az alázatosabb utat választod a szolgálatodban, hogy így viselkedsz a szolgálatban, akkor az lesz az eredménye, hogy az emberek így tiszteletlenül nem adják meg neked a kellő tiszteletet. But it's the right thing to do. De mégis így kell benne lenni a szolgálatban. Take the servant approach. Hogy mindenhez szolgai módon viszonyuljál. When there are multiple paths to take the servant approach. Amikor sok út van, amin járhatsz, akkor mindig a szolgának az útját választ. Not the entitled approach. I have a right. Ne azt az utat jár be, ami azt hangoztatod, hogy nekem erre megvan a Don't you jogom. know who I am? Nem tudod, hogy én ki vagyok? No, who cares? Nem. Take the És kit servant érdekel? approach. Nem. Te a szolgai utat választ. So Paul's first reason for why he had a right to be financially supported was he had liberty to do so. Ugye Pál azt mondja, hogy neki azért van joga arra, hogy kapjon támogatást, mert neki erre megvan a szabadsága. The second reason is in verse 7. It's the normal custom. A második indok meg a 7. versben van, hogy ez volt akkor a szokás. Who goes to war at his own expense? Who plants a vineyard and does not eat of its fruit? Who tends a flock and does not drink the milk of the flock? Ki katonáskodott valaha is a saját zsoldján? Ki ültet szőlőt úgy, hogy nem eszik a terméséből? Vagy ki az, aki nyájat legeltet, és nem iszik a nyáj tejéből? It's just normal, is what Paul says here. Pál azt mondja, hogy ez a normális. Reason number 3. No, I don't need to hit on that one. It's normal. Tehát Okay. ez normális, ezen nincs mit ragozni. Reason number 3. It's a principle in the law of Moses. A harmadik indok pedig az, hogy ez a mózesi törvény alapján jár. Beginning in verse 8. Ezt a 8. versben mondja. Do I say these things as a mere man, or does not the law say the same also? Vajon csak emberi módon mondom ezeket, vagy nem ugyanezt mondja a törvény is? For it is written in the law of Moses, you shall not muzzle an ox while it treads out the grain. Is it oxen God is concerned about? Mert Mózes törvényében megvan írva, a nyomtató ökör száját ne kösd be. Vajon az ökörről gondoskodik-e így az Isten? Or does he say it altogether for our sakes? For our sakes, no doubt this is written, that he who plows should plow in hope, he who threshes in hope should be partaker of his hope. Nem teljes egészében értünk, mondja ezt? Bizony, értünk iratot meg, hogy aki szánt, reménységgel kell szántania, és aki csépel, azzal a reménységgel csépeljen, hogy részesedik a termésből. So the ox would be used on this giant kind of a platform, a solid, a flat platform to crush the grain, Ugye to prepare it. a nyomtatóökröt arra használták, hogy egy ilyen lapos területen, egy ilyen sík területen ő járjon a gabonán, és így csépelje, vagy így, igen, csépelje. And it would do it all day. És ezt egész nap csinálta az ökör. And the idea of this little proverb, you shall not muzzle the ox while it treads the grain, is this.
A nyomtató ökör száját ne kösd be, emögött a szólás mögött a következő van. It would be inhumane to not allow the ox to eat at least a little bit from the labor that it just did. Tehát az nem lenne tisztességes az ökörrel szemben, hogyha egész nap ott dolgozik, és abszolút nem ehetne abból a termésből, ami az ő munkának az eredménye. If you wanted the ox to be able to keep working, then feed the ox. Hogyha azt akarod, hogy dolgozzon továbbra is ez az ökör, akkor etetned kell őt. And Paul says, was it written about ox really, or was it for our sake? És Pál itt azt mondja, hogy most ezt tényleg az ökör miatt írták le nekünk, vagy miattunk írták le? And he answers his own question, it's for our sake. És megválaszolja ugye a saját kérdését, hogy miattunk, értünk iratott ez meg. Those who sow spiritual things into your life ought to be compensated. Azok, akik lelki javakat hoznak bele az életetekbe, azoknak igenis jár a fizetség. For Paul to ask that church to help him to be able to do his ministry was not something that was wrong. That's the idea. A lényege mindennek az, hogy nem volt rossz dolog az Páltól, hogy a gyülekezetet így emlékeztette erre, hogy neki megvan a joga arra és a szabadsága, hogy kérjen tőlük támogatást. Verse 11, if we have sown spiritual things, is it a great thing that we reap material things? 11. versben így folytatja, ha mi nektek a lelki javakat vetettük, nagy dolog-e az, ha földi javaitokból fogunk aratni? That's a really interesting question or statement. Ez egy nagyon érdekes kérdés. He says, listen, we have sown life-transforming eternal things into your life. Is it too much to ask that you help support us? Azt mondja That's itt, the idea. hogy mi egy örök életre szóló változást hirdettünk az életetekben, ami meg is történt az életetekben, és ezért cserébe olyan nagy dolog, hogyha a földi javaitokból kérünk valamit. And the answer should have been, no, that would be normal. That would make sense. És igazából erre a válasz, hát persze, ez nem nagy dolog, tényleg, ez jár érte. You know, anyone who does a job expects to be compensated for their job. Ugye bárki, aki valami You don't work munkát for free. végez, ugye senki nem ingyen dolgozik, ha valami munkát végzel, akkor elvárod, hogy azért valami fizetség jár. And what Paul is saying is, I have that liberty to ask you to help me. És Pál itt azt mondja, hogy nekem megvan arra a szabadságom, hogy oda menjek hozzátok, és kérjek tőletek támogatást. Now, so listen, let's get right down to the nitty-gritty now. Na akkor most menjünk az egésznek a lényegére. The history of the church has been this. Az egyház történelme a következőt mutatja. By and large, generally speaking. Ugye általánosságban mondhatjuk a következőt. They have stolen from the people over and over and over again. Tehát, hogy az idők folyamán folyamatosan az egyház megrabolta a híveit, az embereket. Go tour every major cathedral in Europe, and those were built on the indulgence money that was raised by the church. Sin. Hey, give us money and we'll forgive some of your sins. We'll knock off some purgatory time. Hogyha elmész bármelyik európai városba és megcsodálod az ottani katedrálisokat, akkor amit ott látsz, azt tudhatod, hogy a bűnbocsátó cédulák árulásából, meg a purgatórium elhagyásából, tehát hogy azt ígérték, hogy purgatóriumban nem kell az embereknek részt venni, hogyha fizetnek, azokból épültek ezek a nagy katedrálisok. And ignorant people who were not given the opportunity to read the word of God for themselves, they just gave hand over foot. Okay, whatever you tell me. Okay. Azok a tudatlan emberek, akiknek nem volt meg a lehetősége arra, hogy olvassa saját maga az igét, ő elhitte azt, amit hallott, és fizetett folyamatosan. And that's been a common thing. It's what keeps so many people away from the church, is this thing of, well, the church just wants my money. És ez az, ami sok ember távol tart az egyháztól, mert azt mondja, hogy az egyház csak a pénzemet akarja. And I have to say that there are those churches that is true. They want your money. És hát sajnos igaz, hogy vannak olyan gyülekezetek, ahol tényleg a pénzedre hajtanak, azt kell nekik belőled. They, you know, every service will be a great appeal for you to give. Mert minden egyes alkalomra, hogyha elmész, akkor mindig el fogják neked mondani, hogy fizessél. And if you don't give, then we're going to have to close things down. És hogy adakozni kell, mert hogyha te nem adakozol, akkor sajnos ezt az egész mindent be kell zárnunk. I've heard this on Christian television shows. Ezt ugye én már keresztény műsorokban is hallottam a tévében. You have too. Biztos te is.
And my view every single time that I've heard them say that is then shut it down. Close it down. Akárhányszor ez az érv, Close the hogy doors, be it's kell over. zárnunk mindent, ha nem adsz, akkor azt mondom, hogy akkor zárd is be az egészet, úgy, ahogy van. If God is broke, let's quit. Ha Istennek egy vasa sincs, akkor tényleg mi is hagyjuk abba a munkát. If God is so desperate that he's gone down to begging you and me, he is desperate. Hát, hogyha Isten annyira kétségbeesett And helyzetbe it's került, over. hogy már ott tart, hogy a mi pénzünkre van szüksége, és nekünk könyörög, akkor tényleg zárjuk be az bizniszt, aztán felejtsük el. It's sad. Hát ez nagyon szomorú, And it's wrong. és rossz is. It should not happen. Nem szabad, hogy ez megtörténjen. God wants you. Isten téged akar. God loves you. Isten téged szeret. He doesn't need your money. Nincs szüksége a pénzedre. You're not here to be given an appeal to feel guilty to give. Nem azért vagy itt, hogy most neked lelkiismert fordulást okozzunk, mert mindenképpen adakoznod kell. That truly, I can tell you in all honesty, that breaks my heart that people hear that. Hogyha ilyet tapasztalok, akkor nagyon megszomorodok. It should not happen. Mert ennek nem szabad megtörténnie. Manipulation and guilt should not exist in the church ever. A manipulációnak, meg a lelkiismert fordulás okozásának semmi helye a You gyülekezetben. Nem should szabad never feel megtörténnie. manipulated with your time or anything, your money, or never. You should never feel that way. Soha nem szabadna érezned, hogy téged manipulálni akarnának a te saját időd, meg pénzed kihasználása, vagy te azzal, hogy gazdálkodsz. That's my promise in this church. We will not do that to you. Ez az én ígéretem, hogy ebben a gyülekezetben ezt nem fog So megtörténni. if you feel guilty, that's on you, not me. Ha meg most neked lelkiismert fordulásod Not van, me. akkor ez miattad van, nem miattam. It's wrong that there be this. And it happens all over the world in churches. És mégis milyen sok gyülekezetben megtörténik pont ez a dolog az egész világon. It's not just one denomination or one brand of church. It happens in many. I'm not picking on one group. I'm picking on all of them that do that. Én nem kifejezetten egy bizonyos Shouldn't egyházról happen. beszélek, vagy felekezetről, mert sajnos nagyon sokfélében megtörténik ez. You should not feel manipulated to give. Nem szabad, hogy úgy érezd, hogy téged manipulálnak azért, hogy te adakozz. At my home church in California, Az én otthoni gyülekezetem, church Amerikában, has sent me out. Kaliforniában, aki ugye kiküldött engem, az anyagyülekezetem. I remember one time hearing my pastor talking about money. Egyszer az ottani pásztor, aki az én pásztorom, a pénzről beszélt. And now at that church, they pass around tithe bags. You know? Az a gyülekezet az olyan, hogy ott ilyen kis 10 dobozokat így kiosztanak az alkalmon, és az így körbejár. Some of you think, oh my gosh, that's horrible. That's just kind of normal for a lot of places. Van, aki azt gondolja, hogy fú, ez borzasztó, hogy ezt így körbeadják, de nagyon sok helyen ez normális, tehát ezzel nincs semmi gond. I never thought anything of it. Nekem soha nem volt ezzel semmi bajom. And this one week, És aztán volt egyszer egy hét, it was a special event. egy különleges alkalom volt azon a héten, And our pastor, he was saying, the tithe bags are coming around and just give as God's leading you. és a pásztor a szokásos módon mondta, hogy most a kis 10 dobozokat így körbeadjuk, és ahogy Isten téged vezet, úgy adakozz. And he said, if you're new here, És hozzátette, hogy ha új vagy most itt közöttünk, please don't give, akkor ne adj semmit. even if you feel like Még it. akkor is, ha úgy érzed, hogy szeretnél adni. This is in your church, don't give. Hogyha ez nem a te gyülekezeted, akkor te ne adakozz ide. And he says, and furthermore, És ezen túl, vagy if továbbá. you are deeply in need today, go ahead and take a little bit out of the tithe bags. I swear to you, he said that. És azt is mondta, hogy ha meg most szükségben vagy, kicsit nehezen mennek a dolgaid, akkor nyugodtan, ahogy odaír a doboz, vegyél ki valamennyit magadnak. And the whole church went, huh? És az egész gyülekezet így megállt, hogy And micsoda. then he said, seriously, És akkor hozzátett, hogy komolyan if mondom, you hogyha are in megszorultál, deep need today, hogyha most tényleg meg vagy szorulva, Take some out. akkor egy kis pénzt vegyél ki magadnak. tithe was never higher than that week. Azon a héten volt a legnagyobb It's the tizedbevétel. highest tithe they ever had. Tehát a legnagyobb bevételük akkor volt. Why? Miért? Because they met a man who really wasn't going to manipulate them. Mert találkoztak egy olyan emberrel, akiről tudták, hogy na ez nem fog minket And manipulálni. if he won't manipulate, you can trust him with money. Ami azt jelenti, hogy ha nem manipulál, akkor megbízhatom a pénzügyekben is. Ő Because megbízható ember. he cares about doing God's will. Mert ő neki az a fontos, hogy Isten akaratát He is cselekedjen. the most frugal man I know. Ő az egyik Cheap. frugal? Yeah, frugal. Cheap, he doesn't spend money easily. Igen, tehát ő a legzsugoribb ember igazából, akivel én valaha találkoztam. Tehát nagyon nehezen adja ki a pénzt a kezéből. God's blessed him.
de Isten megáldotta őt. It's a good example. És ő egy jó példa. Now we could tell you, if you're in need, you can take, but you will not get your hands in that box. The hole is too small. Na, nekünk is van 10 dobozunk, amiben lehet adni, de úgy oldottuk meg, hogy kivenni nem lehet belőle. Tehát pici az a része, ami be lehet tenni, nem fogod kiszedni. So maybe we won't do that. Tehát lehet, hogy ezt a részét, amiről beszéltünk, ezt, hogy kivehetsz, ezt mi most itt nem alkalmazzuk. We don't want you ever to feel manipulated, ever. De a lényeg az, hogy nem akarjuk, hogy bármikor is úgy érezd, hogy téged befolyásol If you're valaki. a guest here, Hogyha te vendég vagy itt, don't give. I'm not even talking to you. akkor ne adj semmit. Én igazából nem is hozzád beszélek. I came to church and he told me to give my money. Keep your money. Hogy jöttem a gyülekezetbe, és akkor felszólítottak, hogy adjam oda a pénzemet, de nem, tartsd meg a pénzedet. God isn't broke. Mert Isten nem szorul a mi segítségünkre, ő nem éget le anyagilag. God's doing just fine. He's still on the Ő throne. teljesen jól van, köszönjük szépen, ő még mindig ott ül a trónon. This morning he didn't come and, oh boy, I hope people give today. Nem úgy jött ide ma, hogy fú, remélem ma azért lesz adakozás. All over the world, boy, this Az is my egész big világon, day. ugye vasárnap, ez az én napom, most jön a pénz. He's not worried. Nem aggódik emiatt. His will be done. Mert az ő akarata, az el lesz végezve. Be free. Legyen szabad. And that's why I feel free to say this to you. És ezért van nekem szabadságom arra, hogy a következőt mondjam nektek. If this is your church, Hogyha neked ez az anyagyülekezeted, ha ide jársz, then give. akkor adakozz. And give generously. És bőkezűen adakozz. Because it's the Lord's. It's not yours. Mert ez nem a tiéd, hanem az Úré. What does God really want? Mi az, amit Isten tényleg akar? He wants 100% of you. Ő 100%-ban téged akar. He wants as much of your time as you're able to give. Idődnek akkora To being with részét him. akarja, amekkorát csak oda tudsz szánni arra, hogy vele legyél. People always ask me, well, how much money should I give? That's the real question. Aztán jön az igazi kérdés, ugye, amit föltesznek az emberek, hogy pénzben mennyit kell neki adnom. Give as God leads you. Úgy adakozz, ahogy Isten vezet téged. We see in the Old Testament that number of 10%. We always, Christians always talk 10%, 10%. Ugye a keresztények mindig a 10%-ról beszélnek, a tizedről, mert az Ószövetségben ez így meg van említve. That's a great number. Ez is egy jó szám. Listen, the truth is, Joy and I were just talking about this. We need to give 10%, otherwise we're selfish and we just won't give. Tehát pont Joy-jal beszéltünk erről, hogy a mi életünkben, hogyha ezt a 10%-ot hagyjuk, akkor önzőek vagyunk. Rájöttünk, hogy akkor visszatartjuk a dolgokat. Jó az, ha annyit adunk. If I just say, well, just give as God leads me, well, I'm selfish. Hogyha azt mondom magamnak, hogy hát majd úgy adakozok, ahogy az Úr indít engem, akkor annak az lesz a vége, hogy az önzőségem felülkerekedik. This month God didn't lead me very much, I guess. Hát ebben a hónapban Isten nem vezetett engem annyira. So I need to kind of hold myself to something. It's a discipline. And de jó, it's ez egy ilyen fegyelmező dolog, hogy tudom, hogy van az összeg, az a 10%, amit minden hónapban odaadok. You want to give more? Give more. Többet akarsz enni adni? Adjál I promise you we won't say no. Az biztos, hogy nem fogjuk visszautasítani, ezt tuti. But nor will you ever see us say, is that all you're going to give? De azért olyat nem fogsz látni tőlünk, hogy azt mondjuk, hogy hát tényleg csak egyet tudsz adni. Why give? Let's just talk about it for a minute. Why give? Miért adjunk? Beszéljünk egy kicsit erről is, hogy egyáltalán miért kell adni. Some churches will tell you give and you'll be blessed. Van olyan gyülekezet, aki azt mondja, hogy adj, adakozz, és akkor áldás jön cserébe, áldott leszel. And that is partly true. És ez részben igaz. Partly true. Részben. But let me say something that's way more true. De hadd mondjam el, hogy mi az, ami igazából igaz, sokkal nagyobb igazság. Giving is the blessing. Maga az adakozás az az áldás. Because Jesus said it is more blessed to give than to receive. Mert Jézus mondta azt, hogy áldott, hogy jobb adni, mint kapni. So if you give, like putting it into God's bank hoping to get 300% interest. Tehát, hogyha te úgy akarsz adakozni Istennek, hogy berakod az ő bankjába a pénzedet, és 100%-os kamatot kapsz rá. I need that, Lord. Tick-tock, rent's coming. Uram, ketyeg az óra, most már kellene, hogy visszajöjjön valami. I give you 5,000, you give me, come on. Tehát én ezt adtam, légy, akkor most jöjjön valami vissza. You're probably going to be disappointed. Hogyha te így visszajutsz ehhez, akkor valószínűleg csalódni fogsz. Giving is the blessing. Maga az, hogy adakozol, abban van az áldás. And that leads to another question. How is giving a blessing? Hogy lehet az adakozás magában áldás? Because I think we could all agree that
we really truly believe that receiving is the real blessing. Ugye azt mindannyian egyetértünk szívünk mélyén, hogy kapni azért mégiscsak jó, meg jobb, mint adni. How is giving a blessing? De hogy lehet az adakozás, az egy áldás, és hogy lehet az jó? Two reasons that I want to mention. Két indokot Number szeretnék one. erre mondani. Az egyik. Because it's obedience. Azért, mert ez az engedelmességünket mutatja meg. The Lord tells us to give. When we give, we're obedient. When we're obedient, we are blessed. Az Úr azt mondja, hogy adakozzunk, amikor adakozunk, akkor ezzel engedelmeskedünk neki, és az engedelmesség mindig áldást von maga után. Obedience brings blessing. Mert az engedelmesség az áldást fog hozni. The second reason A második indok, that it's a blessing to give hogy miért áldás az, miért lesz áldás abból, ha adakozunk? is because it strengthens my faith. Azért, mert ez megerősíti a hitemet. You see, you and I are the same. We don't have money to spare. Mi mindannyian egyformák vagyunk olyan tekintetben, hogy nincs pénz, amitől csak úgy simán meg tudnánk válni, amire nincs szükségünk. At the end of the month, it's not like, oh, I got all this money, let's just give some to the Lord. Hónap végén nem úgy állunk ott, hogy mennyi pénzem megmaradt még, hát akkor csak adjuk oda az Úrnak. No, we're probably all in the same boat, that we're like, oh boy, the end of the month is coming and dear God help. Valószínűleg mindannyian ugyanabban When a does the csórakba, check come? When is the wire transfer getting into the account? mert mindannyian ugyanabban a csórakba evezünk, hogy hónap végén már nézzük, hogy mikor jön akkor a következő havi fizetés, és Uram segíts, hogy kibírjam addig. But Jesus said, man shall not live by bread alone. De Jézus azt mondta, hogy nem csak kenyérrel él az ember. That means that we can live by faith. Ami azt jelenti, hogy hitáltal tudunk élni. Listen, I am not saying, throw your whole monthly salary in the tithe box. Hát én nem azt mondom, God will hogy provide. az egész havi fizetésedet dob bele, létszi a tized-dobozba, Isten úgyis meg fog téged áldani, meg gondoskodik rólad. Please don't do that. Létszi, ezt ne tedd meg. Please be wise. Létszi, legyél bölcs, But be generous. de legyél mindemellett bőkező There's is. no premium on generosity. You can never, you and I will never be too generous. Olyan nincs, hogy túl bőkezőek vagyunk. God, we won't get to heaven and God will say, well, you were too generous. Nem olyan lesz, oda kerülünk a mennybe, és Isten ránk néz, azt mondja, te túl bőkező voltál, túl adakozó. So maybe you and I don't have to give, but we give anyways. Lehet, hogy nincs miből adnunk, de mégis adunk. And we're blessed. És ebből jön az áldás számunkra. Because we live by faith, not by fizetés alone. Mert hitáltal élünk, és nem csak a fizetésünkből. We don't just trust our monthly income. Nem csak a havi bevételünkben bízunk, But we trust the Lord. hanem az Úrban. That is, listen, it's hard, but it's never a bad way to live. Ez nehéz, de mégis ennél jobban nem lehetne élni. And I tell you that, and I tell myself that. Ezt neked is mondom, meg saját magamnak is. So we need to be, on one hand, we don't want to be in a place where we're manipulated or made to feel guilty. On the other, I feel free to tell you, be generous givers. Ugye az egyik oldalon, ahogy mondtam, nem akarunk manipulálni, és nem akarunk téged befolyásolni az adakozással kapcsolatban. A másik oldalon pedig megvan a szabadságom arra, hogy kérjelek téged, hogy legyél adakozó is, legyél bőkező az adakozásodban. Let's pick up in verse 12. Megyünk most a 12. vershez. Paul is still giving him reasons why he should be supported, though he doesn't want to be supported, but Ugye, he could be if he wanted to be. Pál itt még mindig azt az indokot mondja, hogy miért is jogosult ő a támogatásra. Tehát megvan a szabadsága, nem akar vele élni, de igazából élhetne, ha akarna ezért meg ezért. If others are partakers of this right over you, are we not even more? Nevertheless, we have not used this right, but endure all things, lest we hinder the gospel of Christ. Ha mások részesedhetnek ezekből, miért nem inkább mi? De mi nem éltünk ezzel a szabadsággal, hanem mindent elviselünk, hogy semmi akadályt ne gördítsünk a Krisztus evangéliuma Do you not know that those who minister holy things eat of the things of the temple? Those who serve at the altar partake of the offerings of the altar? Nem tudjátok, hogy akik a templomi szolgálatokat végzik, a szent helyből származó eledellel élnek, és akik az oltár körül forgolódnak, az oltárra vitt adományokból részesednek? Even so, the Lord has commanded that those who preach the gospel should live from the gospel. Így rendelte az Úr is, hogy akik az evangéliumot hirdetik, az evangéliumból éljenek. But I have used none of these things, nor have I written these things that it should be done so to me. It'd be better for me to die than anyone should make my boasting void. Wow. Én azonban ezek közül egyikkel sem értem, de nem azért írtam nektek ezeket, hogy velem is így történjék ezután, mert jobb meghalnom, mint hogy valaki dicsekedésemet félremagyarázza. For if I preach the gospel, I have nothing to boast of, for necessity is laid on me. Yes, woe is me if I preach not the gospel.
Mert ha az evangéliumot hirdetem, azzal nincs mit dicsekednem, mivel kényszer nehezedik rám. Jaj nekem ugyanis, ha nem hirdetem az evangéliumot. For if I do this willingly, I have a reward, but if against my will, I've been entrusted with a stewardship. Mert ha önként teszem ezt, jutalmat kapok, ha pedig nem önként, sáfássággal vagyok megbízva. What Paul is saying is this: I preach because I want to preach, because God called me to preach. Pál azt mondja, hogy én azért prédikálok, mert erre lettem elhívva, mert Isten ezt akarja tőlem. This is God's will for my life, and he says, I will do it. I'll pay to do it, basically, is what Paul says here. I even pay. Paul would pay to get to preach. Tehát, hogy ez Isten akarata az életemre, én ezt akarom tenni, és gyakorlatilag még hajlandó vagyok fizetni is azért, hogy én ezt megtehessem. Paul's not doing this because, he loves to be called apostle. Pál nem azért teszi mindezt, mert nagyon szereti, hogy őt apostolnak hívják. And he loves the really good, comfortable salary he gets every month. És minden hónapban olyan jó az a csekk, ami megérkezik hozzá a fizetésével, ami az apostolsághoz kapcsolódik. There are many in ministry for those reasons. Sokan vannak a szolgálatban pontosan ilyen ok miatt. It's a comfortable job for them. Hogy ez egy elég kényelmes állás számukra. They have job security, Tehát ez egy biztos állás. Paul says, I don't have any of that and I don't want any of that. Pál azt mondja, hogy ez a biztonság nekem így nincs meg, és nem is akarom, hogy meglegyen. His reward is that he willingly gave himself. Mert az ő jutalma az, hogy ő önként odaadta magát erre a szolgálatra. Preaching was a privilege. Maga az, hogy taníthatott, az neki egy kiváltság volt. It wasn't his job. Nem a munkaköre volt ez a I got to go start another church. Jaj, most mennem kell már egy új gyülekezetet alapítani. I'm an apostle, that's what I do. Mert apostol vagyok, úgyhogy ez a dolgom. It was a joy for him. Nem, számára ez öröm volt. He would rather die than to take money in the sense of people thought he did it just for the money. Ő inkább meghalt volna, mint hogy azt gondolják róla az emberek, hogy ő csak a pénzért csinálja mindezt. Now, let me be clear with you. Paul did not get money from the Corinthian church. He did get money from the Philippian church. A korintusi gyülekezet nem támogatta Pál apostolt, viszont a filippi gyülekezet az támogatta őt. And he didn't ask. Ő nem kérte fel őket erre. They just said, hey Paul, we're giving this to you. Ők csak egyszerűen felajánlottak, és azt mondták, hogy Pál, mi támogatunk And he said, téged. no, it's okay, I'm fine. They said, no, we don't care. Azt mondja, hogy de Pál erre azt mondta, nincs ez szükségem, ők meg azt mondták, hogy nem érdekel, hogy mit gondolsz, adunk neked. And they allowed him to stop working in Corinth and full-time serve. És ez a támogatás tette lehetővé azt, hogy Korintusban már nem kellett, hogy legyen egy külön állása, és teljes időben tudott szolgálni. That, friends, is a very good model. Ez egy nagyon jó modell a számunkra. Verse 18, what is my reward then? That when I preach the gospel, I may present the gospel of Christ without charge, that I may not abuse my authority in the gospel. Mi tehát a jutalmam? Az, hogy prédikálásommal ingyenessé teszem a Krisztus evangéliumát, anélkül, hogy élnék az evangélium hirdetésével együtt járó szabadságommal. I want to end today by just sharing a couple principles that we hold to within Calvary Chapel, within Golgota. A mai tanítást néhány alapelvet szeretném bezárni, ami itt a mi Golgota gyülekezetünkben érvényes ezzel a témával kapcsolatban. I already told you one that we don't manipulate. Ugye az egyiket már elmondtam, az az, hogy a célunk az, hogy ne manipuláljunk senkit, ne befolyásoljunk senkit. We don't believe God is broke. Mi nem hisszük, hogy Isten anyagilag a segítségünkre szorul. There are always times in the ministry here in Budapest where maybe we have a desire to do something and we have to look at, can we afford to do it? Vannak olyan időszakok, amikor szeretnénk valamit elindítani itt a gyülekezeten belül, a gyülekezet keretein belül, és akkor meg kell vizsgálnunk azt a kérdést, hogy tényleg van-e lehetőségünk anyagilag arra, hogy ebbe az irányba elinduljunk. We only have two options. Ilyenkor, amikor ez kérdés előjön, akkor két opciónk van. Now, some places have a third option. The third option is just push the people, keep pushing them, Van, keep ahol pushing van egy them, harmadik keep pushing opció is, ami azt jelenti, hogy nyomást kell gyakorolni az emberekre. little bit more, little just, wring the water out of the towel. Just Picit jobban oda kell taposni a nyakukra, és akkor majd adakozni. That's not an option for us. We only have two Számunkra ez options. nem opció, nekünk csak kettő van. If we want to do something that we believe is the Lord, or we'd like to do something and we can't afford it, here are our two options. Hogyha mi úgy hiszük, hogy valami van, amit az Úr szeretne, hogy megtegyünk, de meg kell vizsgálnunk azt is, hogy van-e elég forrásunk ahhoz, akkor a következőt tesszük. Option one, Az első opció. don't do it.
Nem tesszük, ha nincs elég anyagi You don't have forrás. the money? Don't do Ha it. nincs pénz, akkor nem csináljuk meg. Oh, we could push the people. Nope, it's not an option. Na de ezt kiszoríthatnánk az not emberekből. important. Nem, ez nem opció, ez nem választási lehetőség. Ha nincs meg a fedezet, akkor nem csináljuk meg. Our second option. A második opció ilyenkor, Do it because we believe God told us to do it, irrespective of the money. megtesszük, mert tudjuk, hogy Isten mondta, hogy tegyük meg, és ilyenkor nem veszük figyelembe az anyagi kérdéseket. If you remember, a couple years ago, the Lord put it upon our hearts to begin a new work in Budapest. Hogyha emlékeztek rá, Lábnyom. néhány évvel ezelőtt volt a lábnyom evangelizáció, aminek ugye az volt a célja, hogy Dél-Pesten egy új gyülekezet induljon. We had a deep sense that this was God. We have to do this. Nagyon tudtuk belül, hogy ez Istentől van, és azt akarja, hogy ezt meglépjük. And you know, when we figured out costs of an outreach and really, make a splash in the area, as well as helping support that church for at least 6 months to a year. Ugye amikor megnéztük, hogy milyen költséggel jár az, hogy egy ilyen nagyszabású rendezvényt vagy evangelizációt tartunk, valamint mit jelentene elindítani a gyülekezetet, és mondjuk egy fél évig még támogatni. Paying az új rent, doing, gyülekezetet. sending worship teams. Ugye, hogy hogy dicsőítő csapatnak kell mindig majd oda mennie, hogy ott lesz bérleti díj, amit fizetni kell. It was going to cost a little under 2 million forints. Úgy kalkuláltuk, hogy majdnem körülbelül 2 millió forintba kerülne ez. And just so you know, at the end of a month here at the church, we don't have 2 million forints just like kind of hanging around saying, spend me, spend me. Tehát azért tudatnám veletek, hogy így a gyülekezet nem úgy áll anyagilag, hogy havonta ott lóg 2 millió a levegőbe, és akkor mondja, hogy akkor itt vagyok, költsetek el. Tehát nem így állunk. I just wait, So we had a decision to make. Úgyhogy ekkor nekünk egy döntést kellett hoznunk. Don't do it as one option. Ugye az egyik az volt, hogy egyáltalán nem indulunk el ebbe az irányba. Or do it and trust the Lord. Vagy elindulunk, és mindeközben az Úrba bízunk. What happens if God doesn't provide as you need? Well, then don't do it. Mi van, hogyha útközben kiderül, hogy hát Easy. még sincsenek meg az anyagi források, hogy Isten nem gondoskodik róla? Hát akkor abba kell hagyni. Maybe you nem remember, kell we csinálni. had a period of time where we said, hey, we're going to be doing this outreach, starting a new church. If you want to give to that, you're welcome. Hogy emlékszel biztos, hogy volt olyan időszak, amikor mi az evangelizáció előtt, hogy mondtuk, hogy jön most az evangelizáció, és hogyha úgy érzed, akkor adakozhatsz erre az új dologra. And you gave a lot. És nagyon sokat is You didn't adakoztatok. give 2 million, but you gave a lot. Nem 2 milliót, de nagyon sokat adtatok. And we didn't feel the need to keep pressing them De now. nem éreztük annak szükségét, hogy továbbra kell presszionálni No. titeket, hogy adjatok. The Lord provided. Mert az Úr gondoskodott It's just that simple. az anyagiakról. God Ilyen provided. egyszerű volt, hogy ő Sometimes we gondoskodott. have to take steps of faith even if it's not there. Van, amikor money. tényleg hitbe kell lépnünk, még akkor is, hogyha nem látjuk, hogy mi lesz a hitlépés után, mi fog történni. The churches in Hungary, the Golgota churches across Hungary, Maga a Golgota gyülekezet, tehát a gyülekezetek összessége itt Magyarországon, were started by missionaries. ugye a mi gyülekezeteink, hát misszionárisok indították el. Today, there's less of missionaries pastoring than there are nationals. Tehát ma már More a locals gyülekezeteket, az összes Golgota gyülekezetet figyelembe véve kevesebb a misszionárius külföldi, aki a szolgálatban van, mint azok, akik helyiek, tehát akik magyarok. So there's more Hungarians pastoring churches now. Úgyhogy több magyar pásztor van most már a That's the way it should Magyarországon, be. a Golgota gyülekezetekben, mint külföldi, és ennek így is kell lennie. And I really believe, and this is a big thing that we're emphasizing among the pastors and the churches, is that now it's that church's responsibility to take care of their pastor. És ezt folyamatosan mondom ezeknek a gyülekezeteknek, hogy a gyülekezetnek magának a felelőssége, hogy eltartsa az ő pásztorát. And it's happening. És ez egyre jobban meg is történik. And that's a good thing. És ez egy jó dolog. And my final is this. És az a legutolsó Finally. gondolatom, This is a giving church. ez a gyülekezet egy adakozó gyülekezet. If you're new here Ha új vagy itt, and you're thinking, why did I come this week? és arra gondolsz, hogy aztán majd miért is jöttem el ide, I'll tell you why. elmondom, hogy miért. You get to hear that this is a group of Christians who are giving. Hogy meghallod, hogy van olyan, a keresztényeknek van olyan csoportja, akik az adakozásokról These are híresek. not stingy, selfish people. Ezek nem önző és kapzsi emberek. You're not. I have no desire to tell you, you need to give more. Nincs bennem semmi olyan, ami azt mondja, hogy fú, most mondanom kéne, hogy többet kell You adakozzatok. probably will never hear me say you need to give less. Azt se fogjátok hallani tőlem, hogy kevesebbet adakozzatok, mert már túl sok van. God is on the throne, Isten van a trónon. and He is for you. He loves you. És ő érted van,
és ő szeret téged. And I believe this as we are growing in the Word of God, growing in our health and our relationship with Jesus Christ, we'll be just fine. És én hiszem, hogy ha mi az igében növekedünk, meg az Úrral való kapcsolatunkba, és ezt megőrizzük egészségesen, akkor minden rendben lesz. So you give as God leads you. Úgyhogy te úgy adakozz, ahogy Isten vezet téged. And you be free. És akkor szabad And leszel. don't feel guilt. És ne érezz lelkiismert fordulást, vagy bűntudatot. Feel opportunity. Hanem ezt nem bűntudatként éld meg, hanem egy lehetőségként. We are a part of a great thing here. Mi egy nagyon nagyszerű dolognak vagyunk a kellős közepébe, Right annak a now, részesek. we support about 7 or 8 missionaries. Most 7-8 misszionárius támogatunk. Listen, I'm not creating some program right now, but I think we should be supporting 20 missionaries. Én nem valami programot hirdetek most It's meg, not csak 20 így, by the end of the year. I'm not doing that. nem az van, hogy majd évvégére 20 misszionáriust kell támogatni, és ez a cél, de jó lenne, ha többet is tudnánk Let's send out more támogatni. people. Hogy még több embert tudjuk kiküldeni. Let's start more churches. Kezdjük, plantáljuk még több új Let's gyülekezetet. not let money ever be a thing that hinders us here. Ne legyen soha, hogy a pénz az, ami megbukik valami. Whether we have it or don't, money should not be a hindrance. Vagy van pénzünk valamire, vagy nincs. Nem szabad, hogy ez döntse el azt, hogy teszünk-e valamit, vagy sem. We serve the Lord. Mert mi az Urat szolgáljuk. We had a team go to Romania. Van egy csapat, team. aki elment last evangélizálni week, 2 Romániába 1-2 hete. They got their bill at the end of the week, and they were $400 short. A hét végén, amit ott töltöttek, annak a végén kiderült, hogy mennyi a költség, és $400 kevesebbjük volt. They went out to pray. Úgyhogy elkezdtek imádkozni. They didn't have $400. Nem volt náluk az a $400, ami kellett. Nobody had $400 on the team. Not even Tehát close. olyan fajta csoport volt, hogy senkinek nem volt And they were walking $400. outside Kimentek in the compound area, azon a részen, ahol ők laktak, kimentek az utcára, praying, imádkozva, and somebody found $400. és valaki az utcán talált $400. Now listen, they went around to everybody at that compound to say, is this your money? De megtalálták a pénzt, és mindenkihez oda mentek azon a környéken, aki ott lakott, hogy nem ő vesztette el a $400. Before they said, blessed be the name of the Lord. Mielőtt dicsérték volna az Urat, hogy megtalálták a $400. Well, there's a guy running around like, I lost money. You know? Tehát, mert hogyha ott van valaki, aki fejvesztve rohangál, hogy elvesztette a pénzét, akkor nem feltétlenül az Urat And they were like, dicsérjük a oh, what a pénzét. shame, we'll pray for you. Húha, szegény elvesztette a pénzét, imádkozunk majd érte. They asked Nem ez a everybody, módszer. did you lose $400? Mindenkit megkérdeztek, hogy nem ő vesztette el a $400. No. Senki nem vesztette el. Half the day, nobody lost Tehát egy it. fél napon keresztül keresték a gazdáját a pénznek. It was the Lord. Ez az Úrtól jött, ő gondoskodott róluk. Then, after they did all that, they could say, blessed be the name of És the miután Lord. ezt a félnapos járást megtették, utána mondták azt, God hogy legyen wants to áldott provide az Úr for neve. you. Isten gondoskodni akar rólad. Trust him. Bízz benne. Father, thank you for your word. Atyám, köszönöm a te And ígéret. help us to trust you in all things. Segíts, Uram, hogy mindenben tudjuk benned bízni. Because you, Lord, are trustworthy. Mert Uram, te vagy egyedül a bizalomra méltó. In Jesus' name. Jézus nevében. Amen. Amen. God bless you Isten guys. áldjon titeket. Have a great week. Legyen egy nagyszerű hetetek.